Harmadik alkalommal szervezték meg a Tűzoltók napját Szárhegyen. Bár az időjárás nem kedvezett a rendezvénynek, ez nem akadályozta meg a lánglovagokat, hogy vetélkedőkön mérjék össze ügyességüket. A tűzoltók védőszentje Szent Flórián napjához legközelebb eső hétvégén szervezik meg már hagyományosan a Tűzoltók napját Szárhegyen. A program szombaton reggel 9 órakor gyülekezővel kezdődött. A szárhegyiek mellett több más tűzoltó csapat is jelen volt. Magyarországról van egy testi településünk, Nagybajom, akinek van egy tűzoltó csapata is. Ő rendszerint itt szokott lenni ezen a rendezvényen, ugye, amit most már harmadjára tartunk, ez a harmadik Szárhegyi Tűzoltók napja. Aztán van egy partner település, szakmai kapcsolatunk van velük, tehát tűzoltósággal, Ajak településről, ők is itt vannak, és a Gyergyőmedencei csapatok. Tulajdonképpen mindenki kapott meghívót, akik megjelentek, az úgy Tekerőpatak, Kémfalva, Csomafalva, Alfalu. A tűzoltó autók szirénázva vonultak fel egészen a futballpályáig. A köszöntő beszédeket követően verseny következett. Az önkéntes tűzoltók akadálypályán mérték össze ügyességüket és gyorsaságukat. Egy különleges vendég is tiszteletét tette a programon. Magyarországon a 2010-es év tűzoltójának választott Rubóczki Zoltán, a Nyíregyházi Tűzoltóság beosztott tűzoltója, az Ajkai Tűzoltó Egyesület parancsnoka, csaknem 10 éve hivatásos tűzoltó. Nagy öröm, hogy a gyergyószárhegyieknek is van ehhez közük, ugyanis az elmúlt években, mióta mi is és ők is újjáalakultunk, azóta nagyon sok szakmai rendezvényt szervezünk közösen. Tavaly egy tűzoltó tábort indítottunk el, melyen mi is részt vettünk az Ajkai Tűzoltó Egyesülettel. Ezt szeretnénk az idei évben, illetve az következő években is hagyományként tovább folytatni. Idén szerényebb programkínálata volt a tűzoltónapnak, mint a korábbi években. Jövőre viszont jóval nagyobb felhajtást szeretnének, hiszen akkor lesz az önkéntes tűzoltócsapat létrejöttének 105. évfordulója. Ez alkalomból még tűzoltó múzeumot is berendeznek a községben.